Istent nagyosan dicsérni, de én még kisfiú vagyok, még csak most kezdek el. Isten dicsérte mégiscsak járó, de boldog a pásztorok és a 3 királyok. Én is mennék, énekelni mennék, nagyok között kis Jézusért minden szépet tennék. Úgy csizmám a sárban, 100 szóba piszkolnám, csak az Úrnak szerelmemet szépen igazolnám. A sok pásztor mind bustál, meg is kéne szoktatni már.
Kedves három királyok, jó éjszakát kívánok! Gyermekeknek, fiataloknak ezt a szép szereplést, és akik betanították őket. Én azt kérem, hogy egyből menjenek haza, vagy amikor elszállnak a kicsinek, egy lassacskán elindulnak hazafelé. Mi folytatjuk a szertartást a Lípiával, utána az Utrenével, és mind a 3 napon 10 órakor lesz az ünnepi liturgia, karácsonyi 3